Zsuzsanna és Bettina édes testvérek. Boldogan és jó viszonyban élnek együtt, szüleiktől örökölt családi házukban, Gyömrőn. A testvéremmel nagyon jó a kapcsolatom. Mi soha nem szoktunk veszekedni. Nagyon szeretem a testvérem. Vele mindent megbeszélhetek. Harmóniában telnek mindennapjaik. Ám de egy nap furcsa dolog történik Bettinával, ami miatt konfliktusok alakulnak kettejük között. Egyik pillanatról a másikra Bettina megnémult, Zsuzsannát pedig nagyon bosszantotta ez a dolog. Mi a szarért nem tudsz beszélni, annyira szerencsétlen vagy. Ez a lány kezd teljesen megőrülni. Nem tudom, mit csináljak vele. Azon kívül, hogy Zsuzsanna nap mint nap veszekedett testvérével, még a ház körüli teendőket is vele végeztette el, hiszen Bettina nem szólt vissza, csak tűrte. A testvérem minden munkát velem csináltat. Most már kezd betelni a pohár. Egy szép tavaszi napon Bettina éppen a kertben sepregetett. A szorgos munka közben hirtelen dudorászni támadt kedve, ezért abba hagyta a munkáját és a macskával kezdett játszani. Pár perc múlva viszont ismét rátört a szomorúság. Már nagyon elegem van az állandó ordítozásból, és ha éppen nem veszekszenek, akkor engem basztatnak. Majd legközelebb jól lekaramolom a seggüket. Akkor talán nem lesz kedvük többet piszkálni. A veszekedések továbbra is folytatódtak, ami mindkettejüket egyaránt bántotta. Elegem van belőled, konkrétan elegem van, egyszerűen ezt nem bírom már elviselni. Ezt nem hiszem el. Már megint veszekszik velem. Mindig ezt csinálja. Remélem itt hagy. Rohadtul elegem van már belőled, hogy nem szólalsz meg. Elegem van, érted? Itt foglak hagyni a picsába. Bettina, aki már a padlásszobában lakott, mert nővére odaköltöztette, nagyon szomorú volt. Ugyanezt érezte Zsuzsanna is, akiben közben fortyogott a düh. Bettina továbbra sem beszélt, Zsuzsanna pedig továbbra sem tudta miért. Bettina boldog volt, mikor nővére nem volt otthon, és minden nap dudorászott kicsit. De egy délután Zsuzsanna meghallotta ezt, és kérdőre vonta húgát. Te dúdolgatsz? Velem miért nem beszélsz? Nem értem, ha dúdolgat velem, miért nem tud beszélni? Ő ezt nem értheti meg. És nem képes felfogni, hogy nem akarok erről beszélni. Zsuzsannának ez volt az utolsó csepp a pohárban. Összepakolt és úgy döntött, elköltözik, és soha nem tér vissza Bettinához. Úgy döntöttem, elköltözöm. Nagyon kihúzta a gyufát nálam. Szerintem mindenkinek így lesz a legjobb. Végre elment itthonról. Olyan boldog vagyok. Így oldódott meg mindkettejük családi titka. We will stay till the break of dawn.